Beszorultam ide. Segítség. Ja, jó. Jó. Meg vagyok. Na, itt is vagyunk, srácok, a GTA San Andreas The Definitive Edition valahanyadik részével. Sziasztok! Itt vagyunk Cézár Villepandónál a kocsi versenyeknél. Ugye előző videóban végén megnyertünk egy kocsi versenyt. Catalina és Cloud. Cloud a GTA 3-ból. What I do now? Oh, so this is where you've been, eh? This is how you repay my tenderness? You prefer the curves of some car to those of a real woman? Look, Catalina, you called it off, remember? Just biz. What kind of a man are you? When I say just business, I mean that I love What you. the fuck? When I say I no interested no more, I mean that I love Wait. you. And when I say that I miss you, Catalina, wait. Leave my car alone. I did this for us, for me and you. it's too late. I don't love you no more. I love another, okay? What? Then what the fuck was this about? I cannot keep my passions hold up. They need a release. That was a good release. Like hitting a man with a frying pan while he sleeps. This girl? This is my new man. Are you jealous? Are you going to fight for me? Huh? No, I can take rejection. You are jealous and a coward. Now let's race! Na, akkor versenyezünk Cloud ellen. Három, kettő, egy. Jó. Gondolom ugyanaz. Ja jó, nem. Csak kilöknek. Második vagyok, úgyhogy még jól állok. Őt kéne beelőzni. Első. You better be drunk. Ja, ne. Ez nem volt valami szuper ötlet. Ó, takarodjál már te meg innen! Előzőt olyan szépen megnyertem elsőre, a legelső versenyt, de ezt is meg kéne nyerni elsőre. Merre? A második vagyok, őt beelőzném, az is jó lenne már. Még őt se tudom beelőzni. Nem lehet úgy kilőni. Oda kerülök mellé, elkezdem lőni a kocsiját, akkor mi van? Azt te majd leesek oda. Az milyen lenne. Jó. Belegondolni is rossz. Köszi! Vagy mégsem, már lehet beelőz. Ja nem előz. Mi? Ezt te hogy kerültél ide? Haha. Előbb szépen kicsúszott, és beelőztem. Most is kicsúszik, beelőzöm, és megnyerem a versenyt. Mármint remélem ez lesz. De hát bármi megtörténhet. Mi robbant? Láttak, itt kilöktem, az felrobbant a kocsija. Ott jönnek, ott kell most megállni. Lehet beelőznek majd. Ja. Jó. Jönnek ők is azért. Így. Miért driftel ki, mikor lefékezek hirtelen? Így driftel a kocsi.
Profi vagyok. Én profi vagyok. Én igazi profi vagyok. You had the unfair advantage. Being a better driver ain't no unfair advantage. You think you're clever, but it is you who is missing the point. Not only was he racing, but he was satisfied. Fully. What are you gonna say about that? The advantage of a stick shift, I guess. Yeah, whatever. Anyway, man, what is it? Cash or pink slip? There you go. Goodbye, Mr. Johnson. I will not be missing you. Hey, wait a minute, bitch. What is this shit? The deed to a garage in San Fierro. My lover needs his car so we can go to Liberty City. Liberty City? Yeah, whatever. Have a good time. I will. Fine. Okay. Go. I ain't gonna miss you. Goodbye. Mission failed. Hívni fognak, gondolom. Na most nem ad senki küldetést, gondolom, akkor majd hívnak. Aha, ezt vártam. What's that? Hey, Carl, dude. Now I got the little mau you're after. But be careful, man. People are listening to us. I got a little green village up in the hills. Come and get it. Oh, man, I don't know you. I don't know you. Prank caller, prank caller. Az igen true. Ez komoly hívás. Na mindegy, srácok, itt találkozunk. Az út közepén. Itt vagyunk Csútnál. Az út közepén ad egy küldetést, na nézzük. Nézzük azt a csodálatos küldetést. Amúgy azt írja a tábla, hogy belépni tilos, de erre csak bemegyünk. Are you going to San Fierro? Yes. Peace. I've got everything you need, long traveler. Mi volt oda, na It's mindegy. the mothership. Back there. Thanks, man. Look, here go your paper. The karmic circle closes. All is as it should be. Back to the egg. Damn, man, there must be 2 tons of that stuff back there. Free Rama. What the fuck's that noise? Hey, that sound like a chopper. Oh man, narcs, you fucking rat. Dude, don't put that on me. You don't want to deal with Tenpenny. What's all this? Calm, brother. Panic paves the way to bad karma. Man, We gotta torch those fields. I only hope Kaya can forgive us. Fel kell gyújtatni a nem paradicsom ültetvényeket. Mivel Truth nem a világi a faszi. Nem hinném, hogy paradicsomokat gondozza. Sőt, biztos, hogy nem paradicsomokat gondolja. Jaj. Ez nagyon kellett még, hogy felgyulladjak. Cops Argo. 5 percünk van erre. Ezt végig megcsinálni. Most látom, hogy így rezeg a képernyő. Gondolom a tűztől, vagy nem tudom. De várj, ebből ki is tud fogyni, nem? Kifogy és nem végzek, akkor mi van? Jó. Jó. Ez itt megvan. Így.
Így. Már megint felgyulladok. Truth. Pali az a semmit. A semmit tüzeli. A elszáradt növény, amit már nem is kéne, na ő azt. Asshole. Right wing asshole. No, I don't feel too good. It's a crying shame, ain't it? No, I mean, I think I'm gonna black out. Fight the ocean, you will drown, brother. Carl, man, we'll take the mothership and get our shit out of here. Don't get it fired up. I'll finish burning and I'll follow. Jó, megvan. Már megint mindjárt felgyulladok. Jó, már csak 2 sor maradt. 2. És nem fog kifogyni a lángszóróm. Mi ezt a kis pici izéket is kell? Aha. Akkor azok még nem nőttek ki. Mint ahogy ezek sem. Nem nőttek ki annyira. Go and speak to the truth. Jövök, truth. Jövök. Ott ajjaj, ott a helikopter. We got a chopper on our tail. We'll never shake them down. Hold on. I got a little something back here I was saving for a rainy day. Holy motherfucker. Where'd you get that? Found it in a bale of tie sticks. Na, rakétaöltő. Let me get into a land. Jó. Le kell lőni a rendőr helikoptert. Aj, de miért izér írja? Nem. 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 Csak valamiért CJ most fél a tűztől, hogy most mi olyan van. Jó, lehet zoomolni. Jó, elkapta. Szép. Jó, csak így lezeg a képernyő, ugye majd elég nehéz. Sőt, Ride the mothership to the San Fierro. To the garage in San Fierro. Na. You better drive. I haven't driven in 15 years. You was doing all right? Yeah. Then the fear hit me. Now I'm rolling it up all the way. Sőt, az akkor 15 éve nem vezetett, az igen. Hey Caesar, no time to talk, man. I'm on my way to San Fierro, okay? I'll meet you with Kendall at that garage I wanted the races. Holla at y'all later. Ott neki ment a rendőrnek a poli. Az igen. What's with all the low reporting, man? Protection from mind control, dude. Mind control? Induction of images, sound, or emotion using microwave radiation. Do you know how many government satellites are watching any citizen at any moment? No. 23. Do you know how many religious relics are kept at the Pentagon? No, I don't. 23. You see a pattern emerging here, man? Man, I'm seeing patterns all over the place. Get that smoke out of my face. Jó, tehát akkor ez itt már San Fierro. When did you get there? 1967. How you get around if you don't drive?
I have an astral goat called Herbie. She's faster than most. But get low. Yeah, whatever, man. You talking shit. Na már itt vagyunk San Fierro-ba. There she is, brother. San Fierro, city of psychedelic powers. Man, I can't believe I ain't been here before. Ain't a better place to escape the man. Okay, Mr. San Fierro, where's the spot at? It's in Doherty, on the east side of Fierro, between Garcia and Easter Basin. Hey, this thing go any faster? Man, we got 3 tons of grass on board. The engine block is held together with a macrame hammock and it's running on 15-year-old cooking oil. Shit, can you shoot? Shoot, I'm a hippie. The only thing I've shot is acid. I heard about this dude squirting. Itt lehet házat venni. Was a kangaroo in the Majd, mountains of dog. valamikor. És... ez. Itt vagyunk San This is Fierro-ban. the place. Jesus, dude. Looks like you've been fed a bummer. És kész van, és megvan az $50,000. Nagyon jó. Ez CV. Na és kacok, egy házat megpróbálok venni. Mondjuk azt túl sok értelme nem lenne, hogyha azt venném meg. Az itt van a mentési pont mellett, szóval semmi értelme. Hoppá, amúgy van egy ruhabolt. Az milyen ruhabolt? Na mindegy, kacok, ez a videó, ez ennyi lett volna, találkozunk egy következő videóban. Legyetek jók! Addig is, sziasztok! Thank you.